A sün és a ceruza. Eszti mami meséje. Felolvassa Beruska. Én nem így akartam kinézni, mondta a sün durcáson. Hát mégis hogyan? kérdezte a ceruza. Nem tudom, nem így. De most mi a gond? Nincs elég tüske a hátadon? Vagy nem elég hosszúak? Nem az a bajom. Hát akkor micsoda? Nem tudom. Mind a 4 lábad megvan, igaz? Igen. Tudsz vele járni? Tudok, de nem az a problémám. Akkor nem jól rajzoltam meg a füled? De, jó a fülem, és hallok is vele. Akkor a szemeddel van baj. Nem látsz jól? De, jól látok. Téged is jól látlak. Hát akkor végképp nem tudom, mi a hiba, mondta a ceruza. Nem lett jó formájú az orrod? Vagy nem tudsz vele szagolni? Teljesen jó az orrom. Szerintem szép is. Nem az a bajom. Hát akkor mi a bajod, Süni? Az, hogy egyedül vagyok. Nincs hol laknom, és még durcás is vagyok. Ha rajzolok neked társat, meg otthont, akkor már jó lesz? Nem teljesen. Mégis mit szeretnél? Hogy boldog lehessek. Rajzolj mosolyt kérlek az arcomra, akkor aztán igazán boldog lehetek. De az sokáig fog tartani. Nem baj, megvárom. Türelmesen várom, hogy boldog lehessek, mondta durcás arccal a Süni. És színeket is szeretnék. Jó, akkor hívom a társaimat, a színes ceruzákat is. Együtt sikerülni fog. Szeretném, ha boldog sün lennél.